Sziasztok, Adri vagyok, és ezen a videón a számegyenesekről és az intervallumokról fogok beszélni. A számegyenes ábrázolásához szükségünk van egy nyílra, ahol a nyíl iránya mutatja meg, hogy merre növekednek a számok. Ezen kívül definiálnunk kell még két pontot. Ezek a pontok általában a 0 és az 1. A számegyenes minden pontja egy-egy számot jelöl. Ez fordítva is igaz, minden szám megtalálható a számegyenesen. Ha ki szeretném választani a számegyenes egy részét, akkor a számegyenes egy intervallumát fogom meghatározni. Ábrázoljuk a -1 és a 3 közötti számokat a számegyenesen. Ha igazán precízek szeretnénk lenni, megadjuk, hogy a -1, illetve a 3 az intervallum részét képezik-e. Ennek függvényében beszélünk nyílt vagy zárt intervallumról. Ha -1 és 3 nem tartoznak bele az intervallumba, akkor nyílt intervallumról beszélünk, és ezeket a pontokat üres körrel ábrázoljuk. Matematikai felírása a következő. Azok az x-ek alkotják az intervallumot, melyek -1-nél nagyobbak és 3-nál kisebbek. Ezen kívül a nyílt intervallumokat szögletes zárójellel is jelölhetjük. Ha -1 és 3 beletartoznak az intervallumba, akkor zárt intervallumról beszélünk, és ezeket a pontokat teli körrel ábrázoljuk. Matematikai felírása a következő. Azok az x-ek alkotják az intervallumot, melyek -1-nél nem kisebbek és 3-nál nem nagyobbak. Ezen kívül a zárt intervallumokat zárt szögletes zárójellel is jelölhetjük. Létezik balról zárt és jobbról nyílt intervallum is, tehát olyan x-ek, melyek nagyobb egyenlőek, mint -1, de kisebbek, mint 3. Ez fordítva is igaz, léteznek jobbról zárt és balról nyílt intervallumok is, tehát olyan x-ek, ahol x nagyobb, mint -1, de kisebb egyenlő, mint 3. A számegyenesen nem csak intervallumokat, hanem félegyeneseket is ábrázolhatunk, ha csak egy korlátozó feltételt szabunk meg. Például a -1-nél nagyobb egyenlő számok halmaza a következő balról zárt félegyenes. A 3-nál kisebb számok halmaza pedig a következő félegyenes. Két intervallum metszetét azok a számok alkotják, melyek mindkét intervallum elemei. Legyen f egy zárt intervallum -2 és 2 között, és l egy balról nyílt, jobbról zárt intervallum 0 és 3 között. A két intervallum metszete egy balról nyílt, jobbról zárt intervallum 0 és 2 között. Két intervallum unióját azok a számok alkotják, melyek legalább az egyik intervallum elemei. Legyen megint f egy zárt intervallum -2 és 2 között, és l egy balról nyílt, jobbról zárt intervallum 0 és 3 között. A két intervallum uniója egy zárt intervallum -2 és 3 között. Köszönöm a figyelmet, és további jó matekozást!